francba? Él még? Nem tudom. Hát nézd meg! Nem bírom! Hívjuk a zsarukat! Soha! Nem megyek a sitre! De muszáj! Hé, Cindy! Tudod, mi vár a sitten a fiúkra? A szexéhes állatrabok csak egy kis friss húsra várnak. Igazad van, Cindy. Hívjuk csak a zsarukat. Várjatok, már tegyük le, nehéz. Jaj, jesszus. Figyeljetek. 3-ra átdobjuk a pereven, jó? Várjatok, ne nézzük meg előbb a tárcáját. Minek? Tényleg? Hát, ha van lóvéja. Már úgyis megöltük, úgyhogy ki is rabolhatjuk. Stopp a hitelkártya. Stoppas mukkok! Stopp a gatyája! Enyém a tárcája! Csak szépen sorban, csak szépen sorban. Egy aranygyűrű! Hitelkártya. Na jó, dobjuk a vízbe. Igen, Duggan, tök jól nyomtad. Ez az. Johnson, micsoda blokkolás. Szép. Köszi, haver. Woodward. Jó a segged. Bakker. Hé, Greg, öreg, dobunk egy zújt, vagy mi? Nem, kösz, én még gyúrok egy kicsit. Pofozom a zsákot. Ahogy gondolod. Na jó, az utolsó a zuhanyban az áttojás. Gyerünk, faszikáljuk, és seggelek mindenkit, hívás. Nem, ugye? Hé, most meghalsz! Mi van? Mit akarsz? Birkózzunk segpucéra? Na gyere, gyere, Ray! A fülbe van a boha, az Elin. Ray, ha látod Bobbit, mondd, hogy szeretem. Oké. Ha látom Bobit, mondom, hogy szeretem. Ray, nem olyan túl jó ötlet ez a buli. De én majd vigyázok rád. Nem biztonságos. Csináljuk valami mást. Jó, mit szólnál egy mozihoz? Ha? Tetszik? Egy kis mozizás? Hé, ez az én számom. Tudod, vokálozhattam az albumon. Mi? Bárhová mennék, ott az espéné. Ó, Brenda. Mondtam már, hogy milyen szexi vagy a mezem. Tényleg, Ray? Igen. Nagyon faja. Kelj csak fel, menj oda, hadd nézzem. Menj csak. Ó, ez az. Ez bejön, ez az. Ez bejön, Na, mi? igen. Bejön, mi? Hé, Bejön? ezt is vedd fel. Haj, Ray, te olyan pervers Bizony, vagy. de te ezt jól tudod, kislány. Gyere, vedd csak fel, vedd fel. Ez az. Nesze, ezt is vednék fel. Gyere. Biztos. Gyerünk már, kislány. Vedd csak fel. Rajta. Jól nézel ki. Ó, te. Rossz vagyok. Bizony. Ezt is vedd fel hozzá. Rajta, kislány, vedd fel. Tessék, ezt is vedd fel. Rajta. Csak húzd fel. Csináld. Ez az. Hű, de rohadt szexi. Gyere csak. Tedd ide azt a szexi kis segget. Gyerünk. Gyerünk. Gyerünk, fordulj meg. Fordulj meg. Csináld. Ez az, Brandon. Ez az. Ez az, Brenda. Rajta, tedd fel a sisakot is. Cseréljünk szerepet. Te támadj meg. Na, rajta. Tök gagyi, szart se érzel. Elindultak! A hármas vezet, nyomában a kettes! És a hármas a nyerő! A kettes a második, a négyes a harmadik! A jövő héten a futam 2 óra 30-kor kezdődik. Jöjjenek időben! Hé, ki az? Rajta, csináld megint, csináld megint.
Miért csinálod ezt, Bobby? Miért? Miért? Hallod ezt, Ray? Indítékot akar? A sikolynak volt sztoria? Nem. Ha tudom, mit tettél, volt értelme? Nem hinném. És a folytatásban az a kövér-fehér jamaikai Jaj, kölyök. kinyírtam volna a rohadékot. Én is, haver. Rossz volt a szereposztás. Tudok egy indítékot. A szexhiány. Komoly, deviáns viselkedést okoz. Azt hittem, szeretsz. Szerettelek is. Tényleg. De az elvonásnál már új dolgokat találtam magamban. Igen, Cindy. Búzi vagyok. És ha nem tűnt volna fel, Ray is az. Mit? Dehogy is. Jaj, maradjál már, elvittél abba a klubba. Na és jó volt a zene. Na és az utunk San Franciscóba? Vásárolni akartam. De szeretkeztél velem. Nem, hé, először is te szoptál Jaj, tök le. mindegy, Ray. Na most beszéljük meg. A lényeg, Cindy, hogy új ember vagyok. És kész vagyok rá, hogy új életet kezdjek.